Nagy tisztelettel köszöntök minden kedves televízió nézőt, önök az Esélyes Esélyegyenlőségi Magazin műsor nyári 40. adását látják. A gyermekvédelmi rendszerben dolgozó munkatársak elismerése különösen fontos, hiszen munkájuk révén felelnek azért, hogy az intézményekből kikerült fiatalok élete egyenesbe kerüljön, és így váljanak adófizető állampolgárá. Mindenről Kalocsán beszélt a Belügyminisztérium gondoskodás politikáért felelős államtitkára Fülöp Attila. Fülöp Attila a Speciális Gyermekotthoni Központ kalocsai tagintézményében, amely gyermekotthon, általános iskola és szakiskola, hangsúlyozta, a magyar kormány idén januártól a speciális gyermekotthonokban dolgozók pótlékait ötszörösére emelte, ezzel is megköszönve a munkájukat. Ha valahol hiányzik a biztonság, hiányzik a kötődés, akkor ott kell, ott szükséges megvédeni a gyerekeket, kell, hogy védjük a gyermekeket, ezért van a gyermekvédelem rendszere. Az államtitkár az évzáró gyermeknapon hangsúlyozta, a fiatalok gyermekvédelemben eltöltött ideje átmeneti időszakot jelent, és a 23 ezer gyermek ma Magyarországon nem önszántából, jókedvéből és nem is érdemei hiány került általában a gyermekvédelembe. Fontos, hogyha kikerülnek ezekből az intézményekből, akkor ők is a országnak, a nemzetnek, a városoknak rendezett kapcsolatokkal rendelkező adófizető polgárai lesznek, ezért tesznek meg mindent ebben az intézményben is. Kitért arra is, hogy Kalocsán a speciális gyermekotthon vezetői és dolgozói azt vállalják, hogy olyan fiatal fiúkkal foglalkoznak, akiknek talán a legnehezebb a helyzetük, a legtraumatizáltabbak, de mégis megpróbálják az életüket egyenesbe hozni. És amikor erről beszélünk, akkor fontos, hogy lássuk azt az összetettséget, azt az érzékenységet, azokat a lelki mélységeket, traumákat, amit egy gyermek otthon, egy gyermekvédelem hordoz magában. Hogyha a gyermekvédelemben dolgozókról és a gyermekvédelemben érő gyerekekről beszélünk, akkor azt gondolom, hogy ennek a figyelembevételével kell beszélni. Ráadásul az országban több száz olyan férőhely van, ahol olyan gyermekek, fiatalok vannak, akik komoly pszichés gondokkal küzdenek. Juhász Gábor, a kalocsai gyermekotthon igazgatója elmondta, az évzáró gyermeknapon vendégül látták az esztergomi speciális gyermekotthon lakóit. A találkozó csapatversenyekkel, közös főzéssel, kézműves foglalkozásokkal telt, majd a Kalocsai Fiúk zenekar koncertjével zárult. Négy amerikai egyetemista tartott rendhagyó angolórát kecskeméti középiskolásoknak az esélyközpont szervezésében. A foglalkozás célja az volt, hogy a kecskeméti fiatalok megismerjék az amerikai kultúrát és az ottani oktatási rendszert, valamint az, hogy reális képet kapjanak a külföldi lehetőségeikről, és mindezt úgy, hogy a nyelvi képességeiket is fejleszteni tudják. Rendhagyó angolóra keretében tartottak előadásokat észak-amerikai egyetemi hallgatók Kecskeméten az Esélyközpont szervezésében. A Jövő Klub idegen nyelvi programjában résztvevő hátrányos helyzetű középiskolás fiatalok az amerikai kultúrával, az oktatási rendszerrel és az egyetemisták mindennapjaival ismerkedhettek meg. A hagyományteremtő szándék az azt jelenti, hogy az amerikai egyetemisták havonta fognak visszatérni hozzánk, és most már nem csak angolt fognak segíteni oktatni, hanem az informatikát is. És itt a fiataloknak segítenek a programozásban, a különböző programnyelveknek az elsajátításában, a szakmai továbbképzéseken. Mi bízunk abban, hogy azt szeretnénk, hogyha az iskola, illetve a tanítás mellett egy nagyon jó kapcsolat is kialakulna a fiatalok között, és így akár a tanórán kívül is, vagy a mi programunkon kívül is tudnak majd egyeztetni, beszélgetni, és talán kedvet kapnak ahhoz, hogy ne talán nagy külföldön végezzenek tanulmányokat. Bár vannak ilyen tervek is, egy fiatalunk például egy tengeren túli országba szeretne majd menni egyetemre tanulni, és ez neki nagyon nagy lehetőség. A Jövő Klub februártól elérhető, hagyományostól eltérő, ingyenes foglalkozására eddig mintegy 50 diák jelentkezett a Katona József Gimnázium tehetséggondozó programjából, valamint a Megyei Gyermekvédelmi Központ és a Kecskeméti SOS Gyermekfalu ajánlásával. Négy külföldi diákkal találkoztam, nagyon érdekes volt, nagyon sok újdonságot tanultam, rengeteg új szót megismertem. Még nem találkoztam velük, kint se voltam még angol száz területen. Rengeteg új szót tanultam, nem is hallottam azokat a szavakat. Az angoltanár máshogy tanítja. Ez sokban segít, ugye nem csak azt, hogy bemegyünk órán, és akkor töltögetjük az üres rublikákat, hogy emizar, meg ilyenek.
és hát igen, ez elég nagy tapasztalatot nyújt nekünk, és segít abban, hogy meg tudjunk szólalni angolul. A külföldi hallgatók készséggel válaszoltak a magyar középiskolások minden felmerülő kérdésére. Ez egy nagyon különleges lehetőség, hogy eljöhetünk Kelet-Európába ilyen órákat tartani. Azt gondolom, a mai nap lényege, hogy a magyar tanulók egy kicsit betekintést nyerjenek az amerikai egyetemek életébe. Beszélgetünk a magyar és amerikai kulturális különbségekről, és talán ez egy segítség lehet a tanulmányaikat és a jövőképüket illetően is. Az oktatás gyakorlatias volt, hiszen a magyar fiatalok az iskolában megszerzett nyelvtudásukat az angolt anyanyelvi szinten beszélők segítségével valós környezetben gyakorolhatták. Nagyon fontosnak tartom, hogy megmutassuk másoknak, hogyan élünk kint, és hogy milyen lehetőségeik vannak. Én nem tudtam, hogy létezik ilyen program, amíg bele nem kerültem. Ismerek sok olyan magyar egyetemistát, akik nem tudják, milyen kint tanulni, mert teljesen más, mint a magyar oktatási rendszer. Az ilyen programok nagyon jó lehetőséget biztosítanak arra, hogy bepillantást nyerjenek az amerikai egyetemek életébe, meg tudjuk velük osztani az élményeinket, tapasztalatainkat. De nem csak az egyetemről tudunk beszélni, összehasonlíthatjuk az órákat, és arról is el tudunk beszélgetni, hogy ki milyen tévéműsorokat szeret. A találkozó nem csak a magyar diákoknak volt különleges, hiszen az amerikai hallgatók csodálattal vették számba Magyarország szépségeit és értékeit. Magyarország gyönyörű. Azt gondolom, hogy néhányan nem értékelik annyira az országot, mint amilyen értékekkel rendelkezik. Hiszen bevallom, mielőtt idejöttem volna Magyarországra, nem volt az úti céljaim között. Azért jöttem ide, mert nagyon jó volt az informatikai programjuk. Bátran fogom bárkinek javasolni, hogy jöjjön el, és nézze meg ezt a csodálatos országot. Az együtt töltött közös nap mindkét ország fiataljai számára maradandó élményeket nyújtott. Sportpoharazás, vagyis SpeedTex versenyt szervezett az Atlészi Sérült Sportolókért Alapítvány a Nyíri úti Kecskeméti Egymiben. A 10 éve alakult szervezet célja a mozgássérült vagy értelmileg akadályozott gyermekek sportolási lehetőségeinek az elősegítése. Nagy izgalmak közepette, mintegy 100 felső tagozatos diák versengett az Atlészisz a Sérült Sportolókért Alapítvány szervezésében a Nyíri úti Egymiben. A házi bajnokságon Speed Stacks-ben, vagyis a sportpoharazásban ügyességüket és gyorsaságukat is kipróbálhatták. A tapasztalatom azt mutatja, hogy akik ide járnak gyerekek, nagyon sokat fejlődtek, különösen a jobb agyféltekének a kapcsolatára, a jobb balkezességnek a kialakulására nagyon jó hatással van, a figyelmüket, a koncentrációjukat, jelen pillanatban pedig az adott versenyhelyzetben való részvételt is nagyon sokban erősíti, és olyan helyzetekbe kerülnek, amiben másban nem volt eddig lehetőségük itt magában az iskolában. A készségfejlesztő ügyességi játékban a diákoknak felváltva mindkét kezüket folyamatosan kell használniuk. A gyerekek egyéniben és csapatban is ügyeskedtek. Különböző feladathelyzetek vannak, hogy hogyan kell a poharakat elrendezni, illetve összerakni, szétszedni. Itt most a versenyen is, a csapatversenyen 9 féle gyakorlat volt, vagy feladat a gyerekeknek. Az egyéni versenyben viszont csak egyfajta feladatot mutatnak be a gyerekek, 3 alkalommal és időre megy a verseny. A legjobb eredmény számít, úgy fogják majd kihirdetni a győzteseket. Az Atlészisz Alapítvány, felismerve a sport fejlesztő hatását és a fogyatékossággal élő emberek társadalmi integrációjában betöltött szerepét, 2008-ban azzal a céllal alakult, hogy a mozgássérült vagy az értelmileg akadályozott embereknek biztosítson sportolási lehetőséget. Most itt a poharazásról van szó, az nem egészen sportnak minősül, ez egy ilyen készségfejlesztő játék is, de azért karoltuk fel ezt a programot itt Kecskeméten, mert azt látjuk, hogy nagyon sok mindenben használ a gyerekek fejlődésében, és a későbbiekben természetesen versenyzést is szeretnénk majd itt városi versenyt rendezni Kecskemét városában. A programunk márciusban indult el, jelenleg nem csak itt vagyunk a Nyíri utcában, hanem még 3 másik intézményben is. Nem csak a SpeedTex-ekkel foglalkozunk, hanem mellette küzdő sportokkal is, főleg tékvandóval és karatéval is. Minden esetben azt látjuk, hogy a mozgás, a sport, az ilyen készségfejlesztő játékok, mint a SpeedTex, nagyon jót tesznek a gyerekeknek.
Az alapítvány már most több száz fiatallal áll kapcsolatban, de a tervek szerint Kecskeméten akár több ezer gyermeket is meg tudnak majd mozgatni. A Siketek és Nagyothallók Országos Szövetsége, mint érdekvédelmi szervezet, a Magyarországon élő hallássérültek társadalmi integrációjáért dolgozik nap mint nap. Ennek érdekében a szervezet munkatársai számos szolgáltatással állnak a hallássérültek rendelkezésére, nem csak országszerte, hanem Kecskeméten is. A Siketek és Nagyothallók Országos Szövetsége segítséget nyújt tagjai számára az információk akadálymentes eléréséhez, a munkavégzéshez, támogatja az önálló életviteli törekvéseket, kedvezményes utazási és üdülési lehetőséget biztosít. Továbbá kulturális sport és szabadidős tevékenységeket szervez, jelnyelvi tolmács és jogsegélyszolgálatot, illetve munkaerőpiaci tanácsadást nyújt, valamint szakmai találkozókat rendez. A Sinosz megyei szervezetei nem csak itt Kecskeméten, hanem országos szinten is nagy segítséget tudnak nyújtani a hallássérültek számára, hiszen a tolmács szolgáltatás mellett nagy kedvezményeket biztosítanak a Sinosz igazolványok felmutatásával. Nem csak utazáshoz, de egyéb kulturális eseményeken is fel tudják mutatni ezt az igazolványt, amivel vagy teljesen ingyenesen, vagy kedvezményesen tudnak belépni múzeumokba, állatkertekbe például. A klubélet is fontos szerepet játszik, hiszen ez egy nagy segítség a hallássérültek számára. Itt tudnak találkozni, különböző programokat is szervezünk, ahol kézműves foglalkozással, kirándulásokkal, gyalogtúrákkal, múzeumlátogatásokkal színesítjük a hallássérültek mindennapi életét. Bács-Kiskun megyében több mint 400 hallássérült ember csatlakozott a Siketek és Nagyothallók Országos Szövetségének megyei szervezetéhez. A tagság számos szolgáltatás elérését biztosítja számukra. Mindennapi ügyek intézéséhez is, akár bármilyen szolgáltatót kell felhívni, banki ügyeket intézni, bírósági ügyeket, ezekben ugye a tolmácsaink segítséget nyújtanak, nem csak személyesen, hanem interneten keresztül is. És ugye még itt van a jogsegélyszolgálat, ahol mindenféle ügyekkel megkeresik a jogászunkat, általánosságban családügyi perekben, polgári perekben, de lehet szó akár hitelügyi intézésről, vagy egyéb mindennapi dologról. Ugye nyilván ez fontos, hiszen ez is egy ingyenes szolgáltatás a Sinosz tagok számára. Minden fél évben próbálunk ilyen nyelvi tanfolyamokat indítani. Nyilván ez a jelentkezők számától is függ, hogy melyik csoportot mikor tudjuk indítani. Én is a Sinosszal egy ilyen jelnyelvi tanfolyam keretén belül ismerkedtem meg, és személyes tapasztalat alapján tudom elmondani, hogy ezek az órák nagyon-nagyon jó hangulatban telnek el, miközben hasznos tudást szerzünk. Én úgy gondolom, hogy egy A1/1-es tanfolyam elvégzése mindenki számára alapvetőnek kellene, hogy legyen, ezzel segítve a hallássérültek integrációját a társadalmunkba. Albert Nagykőrösről érkezett, és családjogi vita megoldásában kért segítséget a jogásztól. Gál Franciska születése óta hallássérült. Mint mondja, főként a tolmács szolgálat segíti őt a mindennapokban. Nekem például a kontakt tolmács szolgálat, ami ugye applikáción keresztül lehet tolmácsot rendelni, aki Sinosz tag, és aktív, tehát folyamatosan fizeti a tagdíjat, az kontaktot is tud használni. Ez a kontakt azt jelenti, hogy például én szeretnék valakit felhívni telefonon, ugye nem tudom megoldani, így a kontakttolmácsot felhívom videón keresztül, és az a tolmács fogja felvenni, aki éppen szabad az országban, és akkor telefonon keresztül kérem meg őt, hogy hívja fel azt, akit én szeretnék. Akár egy orvoshoz időpontfoglalásról van szó, vagy például adóhivatalról legyen szó, vagy egy kormányablakról legyen szó, egy ottani ügyintézésről. Ebben az esetben tudok ott helyben is kérni kontakt segítséget. Az intézmény kapcsolatban van a kontakttal, ők egymással hanggal megbeszélik,
és én pedig a tolmácsot a tableten keresztül látom, vagy a telefonon keresztül. A tolmács szolgálat nélkül azt gondolom, hogy egy hallássérültnek nincs élet, lehetetlen. A világjárvány még nehezebbé tette a hallássérültek mindennapi életét, hiszen a kötelező maszkhasználat a szájról olvasás lehetőségét szüntette meg. Előfordult olyan, hogy a kontaktot ott helyben nem engedték meg a vizsgálat alatt, azt mondták, hogy nem lehet használnom. Nagyon kellemetlen volt, ugye nem értettem a maszkba, tehát hiába beszélt hozzám bármit, fogalmam sem volt, ugye a szájról olvasási kép hiányzott, úgyhogy papírt vettünk, és akkor írásban próbáltunk megkommunikálni. A pandémia miatt a legtöbbször ugye interneten keresztül, valamilyen közösségi médián keresztül tudtunk egymással beszélni, beléptünk csoportokba, és akkor ott videóképpel tudtunk kommunikálni egymással. A Sinosz megyei szervezetének különféle rendezvényein egymást is tudják segíteni a hallássérültek. Ezek a programok közelebb hozzák a hallókat és a siketeket. A kirándulások mellett számos online megvalósuló lehetőséget is szerveznek. Szervezett a Sinosz online webináriumokat, ahol legfőképpen munkavállalással kapcsolatos fontos információkat és segítségnyújtásokat hallhattak és láthattak a résztvevők. Ezek például hogyan készítsenek önéletrajzot, hogyan kell egy állásinterjún viselkedni, milyen kérdésekre lehet számítani. Továbbá a Sinosz a pandémiás időszak alatt is próbált online ismeretterjesztő anyagokat biztosítani a hallássérültek számára. A Siketek és Nagyothallók Országos Szövetségének és megyei szervezeteinek fő feladata, hogy a hallásukban sérült emberek életét könnyebbé tegyék, illetve hogy segítsék beilleszkedésüket a társadalomba. Rövid híreink következnek, amelyben szólunk az Életre Valók programról, amely azokkal a fiatalokkal foglalkozik, akik nem dolgoznak, és az oktatási és a képzési rendszerben sem vesznek részt. Szó lesz arról, hogy 300 tő növénnyel gazdagodott az érzékelések kertje, valamint elmondjuk azt, hogy hárman vehették át az év Bács-Kiskun megyei önkéntese díjat, és végül beszélünk a futnikékről, amely az autizmus spektrumzavarral élőkre hívta fel a figyelmet. Több mint 300 tő növénnyel gazdagodott az érzékelések kertje. Az egynyári és évelő virágokat a II. Rákóczi Ferenc általános iskola 6. osztályos diákjai ültették el. A télen tönkrement évelő fűszernövények pótlása mellett tavaly nyárhoz hasonlóan színes, illatos virágok is díszítik a kertet. A felszerelést és a növényeket a Szent László Lions Club tagjai készítették elő a fiataloknak, illetve az ültetés során is segítséget nyújtottak a diákoknak. Az országban egyedülálló kert egyrészt látás- és hallássérült, illetve értelmileg sérült gyermekek és felnőttek részére szánt pihenő és egyben tapasztalati kert. Az Életre Valók, fiatalok a helyi közösségek szolgálatában című projekt keretében az úgynevezett NEET-es fiatalok helyzetéről egyeztettek a szakemberek a Cédrusnetnél. Ők azok, akik 25 és 29 éves kor között vannak, nem vesznek részt oktatásban, képzésben és nem is állnak foglalkoztatásban. A projekt 2021. októberében indult el, és 5 ország különféle szervezeteinek együttműködésével valósul meg 2024. január végéig. A program célja, hogy felkarolja a NEET-es fiatalokat, komplex segítségnyújtást biztosítson számukra. Egy fiatallal legalább 10 órát foglalkozik majd egy tanácsadó. Mindemellett mentorálással támogatott munkaszerzési tapasztalatot is szeretnének biztosítani számukra. 5. alkalommal hirdették meg a Bács-Kiskun megyei család, esélyteremtő és önkéntes ház munkatársai az önkéntes tevékenységet végzők lelkesedését és fáradozását elismerő az év Bács-Kiskun megyei önkéntese díjat 2021 év végén. Az elismerést Boros Andrea, a kutyaterápia egyik kecskeméti meghonosítója, a Kutyával egy mosolyért alapítvány tagja, valamint Hegedűs Éva, a Lajos Mizsei családokért és egyedülélőkért végzett önkéntes munkájáért érdemelte ki. Az év ifjú Bács-Kiskun megyei önkéntese díjat nem egy személy, hanem egy csoport kapta, mégpedig a kiskunhalasi cigány nemzetiségi diákkör. A fiatalokból álló segítőcsapat aktivitásával vívta ki a megyei esélyteremtési iroda és saját közösségének elismerését.
Nyolcadik alkalommal rajtolt el a Futni Kék elnevezésű közös sportolás az Autizmus Világnapján az Autista Gyermekekért Egyesület égisze alatt. Közel 150-en álltak rajthoz Kecskeméten, hogy felhívják a figyelmet az autizmus spektrumzavarral élőkre. Idősek és fiatalok, épek és fogyatékossággal élők, profik és amatőrök együtt, egymás teljesítő képességére figyelve, egy csapatként futották végig a több mint másfél kilométeres távot. A nap leglátványosabb eseményeként este a Ragyogjon Kékben elnevezésű nemzetközi kampány részeként a Kecskeméti Tudomány és Művészetek Házát fényfestéssel kékre festették. Generációk a családban, ez volt a címe annak a konferenciának, amelyet a Nyugdíjasok Klubjainak Megyei Jogú Városi Szövetsége szervezett a Kecskeméti Hírös Agórában. A szakmai előadásokban felhívták a figyelmet az egymás mellett élő hat generáció jellemzőire, amelyek megismerése segíthet a köztük kialakuló konfliktusos helyzetek kezelésében. Ez a készülék arra való, hogy megőrizze azokat a szép régi történeteket, amiket a kedves néni mesélni szokott. Generációk a családban címmel tartotta a konferenciát a Nyugdíjasok Klubjainak Megyei Jogú Városi Szövetsége szervezésében a Hírös Agórában. A rendezvényen, amely egy pályázatnak köszönhetően valósulhatott meg, a szervezők arra keresték a választ, mi okozza a generációk közötti kommunikációs nehézségeket. Megengedhettük magunknak, hogy beszélgessünk egy kicsit szakértőkkel, pszichológussal, generációkutatókkal, arról, hogy mit jelent ma a hat generáció együttélése. Ugye a tapasztalataink abból vannak, hogy konfliktusaink vannak. Ez nyilván megvolt korábban is, a korábbi generációknál, csak talán a tekintélyelvűségből fakadóan könnyebben lerendeződött. A konferencia résztvevőit a város nevében Lévai Jánosné köszöntötte. A tanácsnok arról beszélt, hogy a Nyugdíjasok Szövetsége egy olyan közösséget alkot, amely nélkül a társadalom nagyon szegény lenne. Átadják tapasztalataikat a fiatalabb generációnak, és példát, szeretetet adnak másoknak. Pszichológusok véleménye szerint egyszerre lehetőség és veszélyforrás, ha több generáció él együtt. Ehhez mindenképpen szükséges a békés egymás mellett élés keretei, ugyanakkor mindenki biztonságban érezheti magát egy generációs nagy családban. Az idősebbek számára támasz a középső réteg, akik sok esetben jobban eligazodnak a világ dolgaiban. A középső generációnak nagy könnyebbség a gyermeknevelés, hiszen kéznél van a nagymama, nagypapa a segítség. Steigerwald Krisztián generációkutató az egymás mellett élő hat generáció jellemzőiről beszélt, amely ismeretek segíthetnek a konfliktusok feloldásában, egymás megértésében. A generáció az nem életkori kategória, nem arról beszélünk, hogy ki hány éves, hanem arról beszélünk, hogy attól függően, hogy ki mikor született, milyen tapasztalatokat szerzett az életben, és ez milyen hatással van a képességeinkre és a készségeinkre. És ebben van hatalmas változás az elmúlt 50-60 évben, hogy olyan más gyerekkort kaptak azok, akik mondjuk az 50-es években születtek nagyszülők, 80-as, 70-es, 80-as években születtek szülők, és most a 2000-es években született gyerekek, hogy a képességeik és a készségeik között hatalmas nagy különbség van. Nekem az a filozófiám, az a misszióm, hogy a megértés az alapja mindennek, és hogyha megértjük, hogy mikben mások ezek a gyerekkori különbségek, akkor fogunk tudni kapcsolódni, mert addig inkább csak ilyen ellenségeskedés vagy fújás van, és érdemes ezt a generációs harcot megelőzni azzal, hogy egy picit megértjük, hogy mi is a különbség. Berecki Enikő ifjúságkutató a negyedik kommunikációs forradalom az okos eszközök megjelenéséről, személyiségre gyakorolt hatásairól beszélt, hangsúlyozva a digitális szülői felelősségvállalás fontosságát. Huszti Éva, a Debreceni Egyetem szociálpolitikai tanszékének oktatója pedig az aktív idősödés jelentőségét emelte ki. Harsányi Ernő nyugdíjas tanár a harmonikus időskorról osztotta meg a gondolatait, de bemutatták a demencia akcióprogramot és a Cédrusnet programot is a nap folyamán.
Országos szinten is nagy az érdeklődés a Cédrusnet Kecskemét program szupernagyi képzése iránt, olyannyira, hogy a negyedik tanfolyam nemhogy kezdetét vette, de már a végéhez is ért, így újabb híres nagyikat ünnepelhettek és köszönthettek a szervezet székházában. A több éve működő kezdeményezés egyébként hozzájárult ahhoz, hogy idén Kecskemét elnyerhette a Társadalmi Innovációs Díjat. Csip-csepp, egy csepp, öt csepp, meg tíz, olvad a jégcsap, csepereg a víz. Hát igazából az olvad a jégcsap, ami nagyon érdekes, mert mindannyiunkban elolvadt a jégcsap. Talán akkor, amikor eldöntöttük, hogy jelentkezünk erre a szupernagyi híros nagyi képzésre, évekig nem gondoltam rá, és valahogy megérintett a dolog, de szívből. Borsányi Irén szupernagyi dalban foglalta össze stábunknak, milyen érzés szupernagyivá válni. A Cédrusnet Kecskemét szervezésében negyedik alkalommal indult képzés. Az újabb sikeres vizsgát tett szupernagyikat ünnepelte a szervezet, az újabb végzősök már egy továbbfejlesztett tanfolyamon vehettek részt. Bővítettük a képzésünket, hogy egy kicsit bővebb gyermekfejlődés, szociológia, gyermekbetegségekről ismereteket kaptak, és egy új oktatót vontunk be a képzésbe, aki a nevelési tanácsadóba dolgozik, ő pedig a gyerekeknek minden csinyát, minnyát elmondta, és a családoknak is az összes problémájába segítette a hallgatókat. A szupernagyik egy 50 órás képzés keretében szerezhették meg a tudásukat. Szabóné Gehér Éva hangsúlyozta, mindez ráépülő tudás, hiszen a szupernagyik saját életükből is jelentős tapasztalatot hoznak. Aki szeretne szupernagyiként dolgozni, annak tudnak munkát adni. Nagy az igény a szolgáltatásra. Örömmel adta át Mengert Jakabné a polgármester az elismerő okleveleket a hét újabb szupernagyinak, aki a helyszínen jelentette be, hogy részben a Cédrusnet programnak köszönhetően Kecskemét elnyerte az EMMI által kiírt Társadalmi Innovációs Díjat. A hét kiválasztott projekt közül ráadásul kiemelt szereplőként. Ősszel be fogjuk tudni mutatni egy innovációs konferencia keretében mindazt, amit itt ezen a területen meg tudtunk valósítani, illetve meghívjuk azokat a társszervezeteket, vagy szervezeteket, mert heten nyertük el ezt az innovációs díjat ebben az évben, akkor ez ismét egy újabb lendületet tud adni ennek a programnak. Engert Jakabné a polgármester hozzátette, az elnyert díj mellett is folyamatos és országosan nagy az érdeklődés a szupernagyi képzés iránt. Ennyi fért az esélyes mai adásába, legközelebb már ősszel találkozunk, addig is mindenkinek kellemes pihenést, jó nyarat kívánok, viszontlátásra! A műsort a Nők a Nemzet Jövőjéért Egyesület fenntartásában működő Bács-Kiskun megyei Család, Esélyteremtő és Önkéntes Ház valósítja meg a miniszterelnökség támogatásával.